Ott áll, A lábával nincsen gond, Na, ez a lényeg. úgy. és utána fog lenni a tábor. Hát, akkor. De mi a baj? Mi? La. Avval a villával. Igen. A kutya a legtisztában jár az én. Maja vostra si vedete per internet. Te YouTube. Lascia, no? La. C'eri un pacci. Noi c'è, lascia. Lascia, no? Na ezért sírasztál utána, bassza meg a kurva Antti, ne félj, még hogy fog ez után. És úgy sírt, hogy mondom, száma, Tudják, mikor mi dolgozunk, sír, Maja, mindenki Úgy tudja. gyorsan tudja, mit csinál. Ugye, Maja? Hát hogy? Ahogy megálltok a kocsival, ma sír. Nincsenek rossz dolga itt? Hát Lascia, azt no? úgy szeretik meg köztünk. Mm. No? Ah, semmi. Lascia, yeah. Lássad rá. Posso? Elkezdem el Lascia. fogom. Igen. Úgy. Ezt fel is fogom. Még ma este. Majd tudjam, hogy írod, mert a szívét keresem meg. Maja eszik. Hogy úgy? Yeah, lascia. Úgy. Maja az intelligens kutya. Yeah, Úgy lascia. írtam. Aki tányérb lesz, még maceránbuk. Intelligens. Na, most már. Most már ennyi volt. Legyen azt is adnál.